sokkal kevésbé volt dep is. Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videóban egy újabb kedvenc sorozatomról fogok beszélni, ami nem más lesz, mint a Simon Snow trilógia. Ugyanis, hát mondjuk a Carry On az már egy nagyon hosszú ideje az egyik kedvenc könyvem. Rainbow Rowell-től, meg úgy amúgy is. A Fangirl és a Carry On a két legnagyobb kedvencem egyébként a szerzőnőtől. És amikor én annól olvastam a Carry On-t, akkor még nem voltak kint a folytatások, de pont azt hiszem az utána lévő évben adták ki a második részt, ami a Wayward Son, ami magyarul tévejgő fiúként lett kiadva, illetve a harmadik rész, ami az Anyway the Wind Blows, ez még nem jelent meg magyarul, de szerintem meg fog majd idén vagy jövőre. Nem emlékszem pontosan, hogy a Wayward Son tavaly jelent meg évvégén, igen. És ugye az első része pedig ennek az egész sorozatnak a Carry On, ami csak így tovább címet kapott magyarul. Ez pedig a Simon Snow trilógia így egyben. Kicsit ilyen mismatched ez a sorozatom is, aminek az az oka, hogy nekem a Carry On-ból ez a példány kellett, mert nekem ez volt a kedvenc borítóm, mikor még annó vettem a Carry On-t. Viszont ebből nem létezett már akkor még kemény fedeles kiadás, azóta azt hiszem kiadták, hogy összeíjenek a könyvek. Mindegy, hogy ezt vettem, és akkor én utána egyébként megrendeltem a Wayward számból a puha táblásat, ami körülbelül akkora lett volna, mint a Carry On-om, és a Book Depository ide küldte ezt. És az volt az egészben a legnagyobb poén, hogy utána még ide küldték nekem a megrendelt puha táblás verziót is, úgyhogy így lett kettő darab Wayward Son-om, amit nem is értettem. Nagyon furjú volt, de így végül is megtartottam a kemény fedeles verziót. Abból azokból kifolyólag, hogy ilyen. És hát, igen. Túl szép volt ahhoz, hogy ettől váljak meg. És csak hogy az Anyway the Wind Blows-t is mutassam, az meg ilyen. Nem tudom, mi történt a Book Depository, mikor a MS-t rendeltem, de én nem bánom ezt a kis cserét, ami történt a dologban. Na de nézzük is, hogy miről szól a Simon Snow trilógia. Első rész, Carry On. Hogyha esetleg valaki olvasta Rainbow Rowell-től a Fangirl-t, vagy a Fangirl mangákat, abban is találkozhat Simonék karaktereivel, ugyanis a Simon Snow sorozat, az végül is egy könyvsorozat a Fangirl univerzumban, és a Fangirl-ben lévő szereplők ahhoz írnak fanfictiont. Vagy hát a főszereplő ahhoz ír fanfictiont. Szóval gyakorlatilag ez egy könyvbeli fanfiction könyvesített verziója. És a főszereplőnk, egyik főszereplőnk igazából Simon Snow, aki egy ilyen kiválasztott varázsiskolába jár, és ő így a kiválasztott arra, hogy majd megmenti őket a gonosztól, aminek nem tudom a magyar fordítását, hogy hívják. A humdrumot, magyarul nem tudom, hogy hogyan fordították. És az a lényeg, hogy ez egyébként egy Enemies to Lovers kötet is, és aki a másik szereplőnk, aki a borítón szerepel, ő Bez, és Bez Simonnak a szobatársa, és közben a felesküdött ős ellensége is, de ezen felül van egy főgonosz is a sztoriban. Nagyjából ez így az alapkoncepció. Azt hiszem négy különböző szempont vagy nézőpontból követjük a sztorit általában, de vannak benne különböző szempontok, tehát több szemponton halad. Annyira nagyon szeretem ezt a könyvet. Az egyik kedvenc Enemies to Lovers kötetem egyébként, Simon és Bez dinamikája az csodálatos, és egészen meglepő vége van a szokásos ilyen kiválasztottas történetszálakhoz képest. Ez volt az egyik, az első olyan könyveknek, amik miatt nagyon sokáig fönn voltam, pont így a felénél. A karácsonyos rész az egy eléggé olyan rész, amit így nehéz letenni, mert ott olyan dolgok történnek, hogy itt csak ültem fölötte. Szerintem nem árulok el azzal se titkot, hogyha azt mondom, hogy ez egyébként egy LMBTQ történet is, és nagyon örülök, hogy egyébként ennek a könyvnek nagy sikere volt itthon is, és hogy kiadják a többit is, mert nagyon szomorú voltam nagyon sokáig, hogy én ezt azt hiszem 2019-ben olvastam,
és nagyon-nagyon-nagyon szerettem, és nagyon-nagyon éreztem a fangörcsöt, ami volt, és megtudtam, hogy Rainbow Rowell így, ez azt hiszem 2016-os kötet egyébként, tehát hogy ilyen... Ja, tényleg ez meg ilyen szép. Bocsánat. Ez az első része a sorozatnak, sokkal 2015-ös, ez meg 20-21-es talán az a kettő, vagy viszonylag sok időt telt el a kettő között, és eredetileg én úgy tudtam, hogy 4 rész lesz, aztán csak 3 rész lett belőle. Nem feltétlenül bánom, mert amit én így előre mondanék a Simon Snow sorozatról, hogy szerintem ez a legjobb része. Tehát az első kötet a legjobb. Jók a folytatások is, de hogy történetügyileg, meg úgy... Tehát történetügyileg ez az első rész a legjobb. Utána meg nyilván hozzá, hogyha hozzád nőttek a karakterek, akkor már élvezed a másik kettőt is, de ennek a kettőnek szerintem nincsen akkora sztoria, mint az elsőnek. Ettől függetlenül szeretem őket, de főleg az elsőt, szóval ez, nagyon, ez a legcsodálatosabb az egész sorozatban is. Oda-vissza imádom. És spoilerek nélkül a másik két kötetről. A második kötetben Amerikába mennek egy ilyen road tripre. Bizonyos dolgokra keresnek válaszokat, vagy hát kérdésekre próbálnak válaszokat is keresni, meg nehéz elmondani, hogy ne spoilerezzek a Simon Snow, vagy a Carry On-ra egyébként. Ezt a kötetet szerettem én speciál a sorozatban legkevésbé, mert nem azért, mert nagyon más a hangulata, mint a Carry On, de nem számítottam rá, hogy ennyire más lesz a hangulata, mint a Carry On-nak. Elég sok szó van benne arról, hogy így Simon a saját sorsával, vagy jelenlegi helyzetével, ami ebben a könyvben hogyan birkózik meg, vagy hogyan próbál megbirkózni, vagy hogyan nem sikerül egy előre megbirkóznia vele. Igen, szóval szerintem ez a leggyengébb kötet a sorozatban. Magyar értékelések alapján, amikor néha szembe jöttek, akkor én úgy láttam, hogy egyébként szeretik az emberek is. Ez egy nagyon nehéz kötet a Carry On-hoz képest szerintem. És hát vagyok bennem a kedvenc részem. Viszont utána megjelent még az Anyway the Wind Blows, ami az utolsó kötet a sorozatban. Valahol kicsit szomorú vagyok, hogy nem kapunk több Simon Snow kötetet, viszont valahol úgy vagyok vele, hogy nem is baj, hogy nem kapunk több Simon Snow kötetet. Az Anyway the Wind Blows az egy számomra sokkal jobb élményt adott, mint a Wayward Son. Sokkal kevésbé volt depis. Sok mindenen dolgoztak benne a karakterek, amik mondjuk az előző részben még ilyen problémát meg izgulási faktort okoztak. Meg jó vaskos is, tehát így látsz, tehát össze lehet hasonlítani, hogy kb. Dupla olyan hosszú. Ami ennek a sztoria, az őszintén szerintem igen gyenguszkára sikeredett, mármint hogy így a sztori volt a legkevésbé érdekes része az egésznek, inkább a... Nem tudom, mennyire spoiler, de meg akkor azt mondom, hogy spoiler. Míg a Wayward Son-ban ott ugye Simon azzal próbál megküzdeni, hogy elvesztette az erejét, vagy a mágikus erejét, és ugye ő lett volna elviekben a leghatalmasabb mágus, de hát most már így nem mágus, és ezzel így nem tudja, hogy küzdjön meg, és ugye a kapcsolata Buzzzel is mély ponton van. Azután az Anyway the Wind Blows egy kicsit rákoncentrál arra, hogy ezt így próbálják megoldani. Mindeközben van valami sztori, de tehát engem speciál az érdekel, tehát végigolvasva a sztorit, a teljes könyvet, a fő cselekmény fonala ennek a könyvnek így ilyen antiklimatikus volt, vagy nem tudom, hogy mondjam, de hogy alapesetben azt szerettem viszont, amit a karakterekkel művelt közben a szerző, és sokkal inkább az volt az érdekes része a harmadik résznek, hogy a karakterek így a interakciói egymással való kapcsolatai, meg hogy hogyan illeszkednek be igazából abba a valóságba, amiben azután kerülnek, hogy megtörténnek igazából a Carry On eseményei. Mert ugye a Carry On végén ott sok mindenről kiderül az igazság, ami nagyon sok tekintetben sokként éri a szereplőket. Úgyhogy igazából összességében nagyon-nagyon szerettem elejétől végig ezt a sorozatot, de ha választani kéne kedvenc részt a sorozatból, az egyértelműen a Carry On lenne. Úgyhogy nagyon remélem, hogy továbbra is törtető sikereket arat itthon is, mert befejeztem azt a gondolatmenetem? Szerintem nem fejeztem be azt a gondolatmenetem. Ugye, hogy ezt 2019-ben olvastam, és akkor még ezek nem voltak ki magyarul. És nagyon-nagyon imádtam a Carry On-t, sőt, ezek egyáltalán nem is léteztek, tök mindegy, szóval a Carry On se volt kint magyarul.
mikor én olvastam, és nem volt kivel beszélgetnem róla, és ez volt a legnagyobb bánatom, úgyhogy ezért örülök nagyon, hogy megjelentek magyarul, vagy megjelennek magyarul ezek a könyvek, mert most mások is szeretik, és tudok másokkal beszélgetni róluk, mert hogy az például a BookTube könyvklubhozas könyvnek is beválasztottuk egyszer, amikor én is újra olvastam, és nagyon jó volt végre beszélgetni erről a könyvről emberekkel, akik szintén imádták, mert én is imádtam, és nagyon hiányzott, hogy beszélgessek arról, hogy mennyire szeretem ezt a könyvet, mert amikor egy könyv nincsen kint magyarul, akkor minthogy én a magyar BookTube-ra gyártok tartalmat, sokkal nehezebb a magyar BookTube-on eladni egy angol könyvet, mintha valami kint lenne magyarul. Mert nyilván nem mindenki olvas angolul, szóval hiába van itt, és tudom azt mondani, hogy ez egy szuper jó könyv, olvassátok. Nem jelent meg magyarul, így sokkal kevésbé kelti fel szerintem a figyelmet. Ez egyik nagy komfortkönyvem a Carry On, és Simon és Bez. Csodálatosak, imádom őket. Bez az egyik kedvenc karakterem, meg Penelope. Valaki még szeretne Simon Snow contentet, akkor a Fangirl regényben vannak fanfiction részletek, illetve azt hiszem a Fangirlben lévő regényből vannak részletek is kiírva, illetve a mangásított verzióból is, ami szintén a Fumax-nál jelenik meg. Abban is vannak olyan fanfiction részletek, amiben ugye meg van rajzolva Simon és Bez, úgyhogy abban is lehet Simon Snow contentet kapni, hogyha valakinek még kellene a kis lelkének. Úgyhogy ez is egy nagyon nagy kedvenc sorozatom, bár tényleg azt tudom mondani róla, hogy az elsőt, a második kettő részt nem tudta überelni számomra. Viszont ezzel szemben a harmadik rész egyébként egy ilyen nagyon kis szép lezárás azután, az ív után, amit végigfutunk ezzel a három kötettel. Úgy elsimítja a szálakat, bár egyébként van egy csomó kérdésem még így a sorozat végével kapcsolatban, főleg azokkal a dolgokkal kapcsolatban, amik mondjuk a második könyvben benne voltak, de nem gondolom, hogy tovább kellene feszegetni ezt a történetszálat. Szóval ez lett volna az áradozásom a Simon Snow sorozatról. Bár ez nem volt annyira áradozás, mert tudtam kritikát is megfogalmazni egy-két ponton vele kapcsolatban. Ó, igen, és még nem olvastam, de a Scattered Shower című novellás kötetben egyébként majd lesz egy karácsonyi novella. Az még nem tudom, hogy a timeline-ban hol játszódik, de majd kiderítem, amint elolvasom azt a novellát a novellás kötetből. Nos, hát akkor köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!